Sziasztok, itt vagyunk Pomázon, az egyik kedvenc épületegyüttesemnél. Nemrég fejeztük be. Az első ház egy több mint 400 négyzetméteres telken, egy 124 négyzetméteres téglaépítésű családuház, hőszivattyúval, mindennel ellátva, amivel csak kell. Gyertek, menjünk be! Szóval most már a padlófűtés előnyeit is élvezhetjük, beletüzemelve a teljes ház, hidegvíz, melegvíz, padlófűtés. Amikor belépsz ide, akkor egy előtérbe érkezel meg, és balra alakítottuk ki egy okos gondolattal a szülői hálószobát, külön fürdővel, külön zuhanyzóval, külön WC-vel. És amikor beparkolsz az autódba, ahogy említettem az előbb kint, itt egy ajtóval átjössz, és már is az előszobában vagy, majd gondoltunk a háziasszonyokra is, és egy kamrát hoztunk létre nekik, amiből egyben a padlásfeljáró is van. Belépsz ide egyben a nappali, konyha, étkező részre. Itt terveztük el a nappalit kialakítani. Igyekeztünk eléggé sok ablakot feltenni, hogy minél világosabb legyen. Majd pedig az étkező, és ott pedig a konyha kerül kialakításra. Azt gondolom, hogy itt egy frankó konyhaszigettel egy megfelelő nagyságrendű konyhát tudsz létrehozni. És hogyha haladunk tovább, akkor egy folyosóhoz érünk, ahova szekrényt tudsz beépítetni, és belépünk ide a fürdőbe. Itt meghagytuk azt a megoldást, mivel az új tulaj igényeit szeretnénk figyelembe venni, ugyanis nekik készül ez az épület, és hogy legyen meg az az érzése, hogy ő fejezte be az ő igényei szerint ezt az épületet, ezért nyilván nincsenek még burkolatok, beltéri ajtók, és a fürdőt olyan állapotban hoztuk, hogy ha úgy döntötök, hogy szeretnétek zuhanyzót, akkor zuhanyzó lesz benne, ha kád, akkor pedig kád lesz benne. Ugyanúgy WC-vel, mosdókagylóval, és innen nyílik egy hálószoba, és vele szemben tükröztünk egy másik hálószobát. Amúgy minden egyes szobából, hogyha kinézel, zöldet látsz. Igaz, hogy most tél van, kevésbé mutatkozik ez meg, de nyáron, tavasztól egészen késő őszig, ha kinézel az ablakon, akkor zöldet látsz. Jó, menjünk ki a teraszra. És kiérkeztünk az első ház teraszára. Ahogy látjátok, nagyon kicentíztünk mindent, de gyönyörűen pontosan a tervek szerint megépítve, és a legnagyobb szélesedése legbe ez a nagy fenyőfa. Te alapvetően be tud zöldesíteni, füvesíteni, el vagy választva teljes mértékben a szomszédtól, és egy kisebb kis kert kialakítható.